Üdvözlök mindenkit! Én Rainman vagyok, és ez itt az Angel Paradise. Nos, elérkeztünk a nagy naphoz, a Vampyre Story végigjátszásának a 20. és egyben utolsó videója. Már csak percek kérdése, hogy a közleműködésünkkel Mona elhagyhassa a Vladas Alföldet, és visszamehessen Párizsba a Zeneakadémiára. Ott tartottunk korábban, hogy miután a ruhaboltos nőnek a gyerekei sikerült elaltatnunk a kedvenc tanukkal, illetve a férjét is elküldtük az örökvadász mezőkre, hozzájuthattunk a fekete leplekhez, aminek segítségével lefettük a temetőben a sírköveket, minek hatására be tudtunk jutni a temetőbe, ugyanis a keresztformájú sírkövek nem valami nagy barátja a vámpíroknak. Nos, és akkor innen folytatjuk a kalandot, illetve pontot teszünk az egész egy hónapos kalandunkra. Lássunk neki. Betöltés. Már nem sok van hátra. Tudjátok, ez a szokásos várakozási idő, de már itt is vagyunk. Na, mielőtt még el nem búcsúznánk teljesen Vladas Alföldtől, azért még itt van bőven vizsgálódni való temető előtt. Nézzük meg a hely tetején a temető irodát, repüljünk oda. I think I could fly up there, but I wouldn't be able to land due to all the crosses repelling me. Beszélgessünk vele. Hello? Is anybody there? Guess not. Vizsgáljuk meg alaposan. It's the caretaker's office for the graveyard. You were gonna find your grave. That's where we need to go. The caretaker has to have a map of the graveyard available. Illetve próbáljuk meg megérinteni a távolból. I'm strong, but not that strong. Oké, és miután a temetői irodával végeztünk, jöhet a temetői felirat a kapuban. I can't fly over there. Az oda repülés nem sikerült, akkor beszélgessünk vele. Hello, sign. Why are you representing the graveyard picnic grounds? I think that would make for some uncomfortable situations. People come to mourn the dead, but are suddenly accosted by the smell of cooking hot dogs or an errant volleyball. True, but it might also give you some more options in terms of services. Funerals can be pretty depressing, but a combination funeral and croquet tournament? Now you're talking. Vizsgáljuk meg alaposan. It's a sign for the graveyard, and apparently picnic grounds too. És legvégül érintsük meg. So it does seem a little odd to combine a graveyard with a picnic area. I don't think this sign deserves to be pulled down. I don't know. They might work pretty well together. In either case, people are dying to get in here. Oké, és miután felirata is végeztünk, jöhet a harang. Repüljünk oda. Fly, fly, fly. It's overrated, you know. Beszélgessünk a haranggal. Excuse me, Belle, but for whom do you talk? Mona, you're not supposed to ask it. Ask not, ask not. Vizsgáljuk meg alaposan a It's a harangot. bell. The sign says we should ring it for service. You should ring that bell. Ring that bell. És legvégül kontaktáljunk a haranggal. Let me give this bell a ring and see if anybody's home. No luck. He must not be here. That might be a good thing. Hey, imagine it would be awkward to explain why we're out here in the middle of the night trying to retrieve a box of your grave dead. Amit láthatjuk, Mona meg is húzta a harangot, sajnos sikertelenül, ugyanis nem történt semmi. Oké, és miután haranggal végeztünk, jöhet a... Igen, meglátjuk, igen. Jöhet a távolból a röplabdaháló. I can see it fine right here. Érdekes helyet választottak a röplabdázásra. Egy temető.
conversational as that. Valakinek nagyon morbid ízlése van temetőbe előtt labdázni. If Shroudy were here, maybe we could settle our differences with the game. Do you think you could take him? I would totally own his butt. Oké, és legvégül nézzük meg. It's a volleyball net. Miután a röplabdahálóval végeztünk, jöhet a piknikasztal. Na hát piknikeznek egy temetőbe. I didn't bring my picnic basket. Az lenne az utolsó gondolatom, hogy egy temetőben piknikezzek. Picnic table? I am just not sure I agree with the idea of having you in a graveyard. In many ways, I believe it is inappropriate and perhaps disrespectful. Nem, hogy röplabdázzak. It's a picnic table. What are all those things sitting on the table? Are those teeth from one of the dead bodies? No, that's just a few leftover pieces of corn. Oh, yes, I see. And that must be a piece of hot dog. No, I'm pretty sure that's actually a finger. Oh, gross. Oké, és végül érintsük meg. No way! Too heavy. Miután a piknikasztalra végeztünk, jöhet a felirat a rácson. Repüljük I oda. can see it fine right here. Beszélgessünk a I can't felirattal. really talk to that. Vizsgáljuk meg alaposan a feliratot. It says, don't feed the ghouls. Don't worry, I won't. És legvégül próbáljuk meg megérinteni. No. Miután a felirattal végeztünk, jöhet jobb oldalt a hinta. Hát, kész virágport van a temetőben. Repüljük I oda. can see it fine right here. Hinta, röplabdapálya, piknikasztal. Micsoda ötlet. Beszélgessünk a hintával. Empty swing set? You kinda creep me out. You think because empty swing sets often represent vacancy, loss, loneliness, or sometimes even the apocalypse itself? Yeah, that might have something to do with it. Azért arra a szülőre ráküldeném a gyámhatóságot, aki temetőbe viszi a gyerekét piknikezni. It's a swing set. Kids like to play on them. Can we? Can we please? Sorry, Frederick, but we just don't have the time. I never get to do anything. Utána meg egy pszichológushoz. Ezt a morbidságot. De miután a hintával végeztünk, jöhet a jobb oldalt a másik felirat. Fly, fly, fly. It's overrated, you know. Beszélgessük a táblával. I don't talk to things like that. Vizsgáljuk meg The alaposan. sign says, for whom does the bell toll? It tolls for me. Ring bell for service. Sincerely, Proprietor Dan Smith. Well, at least it appears that Mr. Smith has a sense of humor. És legvégül érintsük meg. I think this sign serves an important service, so I'll leave it be. Oké, akkor most mielőtt még bejebb nem mennénk a temetőbe, vizsgáljuk meg a korábban lefedett 3 kereszt alakú sírkövet. Repüljünk oda. I can walk over there just fine. Beszélgessünk vele. What's wrong? Nézzük meg alaposan. The gravestone cross is now covered in black cloth. És érintsük meg. That won't accomplish anything, I'm afraid. Sorry. Akkor most jöhet a kisebb középen. I can't fly near it. Cross, why do you burn me when I get close to you? It's just like at the castle when Shroudy was holding the boat oars up. Since we don't have an animated golem anymore, we're gonna have to find a different way to deal with him. Amint láthattátok, korábban sokszor elmondtam, hogy érdemes végig szaladni mindegyiken, ha még egyformák is az objektumok, mert nem lehet tudni melyiknél mond párbeszédet volna is fordít. It's the crosses in the graveyard. I can't approach them. They hurt me. Ezért érdemes mindegyiket maximálisan megvizsgálni. Even if I had something to smash them with, I wouldn't be able to get close enough to touch them. I'm going to have to find another way to deal with them. Mint ahogy tapasztaltatok
A játék elején is a hídon található 3 vízköpőknél is csomó minden érdekes beszólás és párbeszéd történt, hiába egyformák voltak a vízköpők. Úgyhogy ugyanezt végig kell csinálni itt a kereszteken is. I can't fly near it. Hogy lenne majd egy bármilyen párbeszédről volna is fordít között. Boss, why do you burn me when I get close to you? It's just like at the castle, when Shroudy was holding the boat oars up. Since we don't have an animated golem anymore, we're gonna have to find a different way to deal with them. It's the crosses in the graveyard. I can't approach them. They hurt me. És legvégül érítsük meg. Even if I had something to smash them with, I wouldn't be able to get close enough to touch them. I'm going to have to find another way to deal with them. Utána végeztük a temető külső részével, menjünk kicsit lejjebb. Ott is csomó érdekes látnivaló van. Megvizsgálandó objektumokról nem is beszélve. Itt látunk egy kis klassz házikócskát, de mielőtt még be nem mennénk, vizsgáljuk meg a környezetét. Itt van egy szekér, ami majd a fináléba főszerepet fog kapni. Ezt még nem árulom el, hogy mi lesz a végkifejlete a játéknak, de majd ez mindjárt kiderül. Először is repüljünk oda. No need to show off. I might as well walk. Beszélgessük a szekérrel. Talk to that. Nézzük meg alaposan. It's a wagon, probably used to move coffins throughout the graveyard. Once we find your grave and get some dirt, we should take the wagon with us. És legvégül érintsük meg a szekeret. As soon as we get a horse hooked up, we'll have ourselves some transportation. In the meantime, I should be able to drag it the short distance to my grave. Miután a szekérrel meg vagyunk, jöhet a előtérben lévő fejfák, abból csak a középső. I can't fly over there. Úgy látom, a programozók itt nem tudottak az, hogy mind a 3 fejfára megadják a megvizsgálandó opciókat. Időspórolás szempontjából. The gravestone crosses now covered in black cloth. Úgy látszik, hogy ők is nagyon be akarták fejezni a játékot. Interesting thought, but I'm sure the grave zombie would rise out of the earth and come after me. So, I guess not. Utána a fejfával végeztünk, jöhet a dézsa. Repüljük I oda. prefer to walk when I can. Reminds me that I'm still part human. Beszélgessük vele. That might be a good conversation if that talked back. Too bad. Vizsgáljuk meg alaposan a dézsát. It's a water basin. It collects water that drains from the roof. It's currently empty. Más néven vízgyűjtött, akinek hogy tetszik jobban. Érintsük meg a vízgyűjtőt, No, I don't think so. Na, miután a dézsa vízgyűjtővel végeztünk, jöhet a vízelvezető cső. I can walk over there just fine. Beszélgessünk vele. I don't talk to things like that. Vizsgáljuk meg alaposan. It's a drain pipe for the roof. És legvégül érintsük meg. No, I don't think so. Utána vízvezető csővel végeztünk, jöhet a kémény. Not with all that hot air and smoke coming out of there. Plus, I get covered in soot. Forget it. Beszélgessünk a kéménnyel. I should probably just walk through
the door and talk to whomever may be in there instead. Vizsgáljuk meg alaposan a kéményt. It's a smokestack with a lot of smoke coming out. Looks like there's a good fire going. És legvégül érintsük meg. It's metal and probably too hard for me to pull down, too big to fit in my pocket, and way too dirty. It would ruin my dress. Miután a kéménnyel végeztünk, nincs más hátra, mint bemenni a kis épületbe. Játékok utolsó helyszínéhez érkeztünk. Na, és akkor itt még vizsgáljuk meg, amit még meg lehet vizsgálni. Kezdjük mondjuk itt a bal oldalra, az asztal és társaival. Ha nézzük a kartonték szekrényeket. Repüljük oda. I can see it fine right here. Beszélgessünk a kartonték szekrényel. No, boring conversational is that. Vizsgáljuk meg alaposan. It's the caretaker's filing cabinet. Oh, we should look through his employee files to see if anybody has a history of mental illness. És legvégül próbáljuk meg kivenni egy papírt a kartonték szekrényből. There's nothing in there that's going to help us. Miután a szekrényen végeztünk, kijött az asztalon a keresztrejtvény. I prefer to walk when I can. Reminds me that I'm still part human. Beszélgessünk a keresztrejtvénnyel. That might be a good conversation if that talked back. Too bad. Vizsgáljuk meg. It looks like a crossword puzzle. What's a 9-letter word for a really bored bat? Fodrick? That's right. Now let's move on. És legvégül próbáljuk meg elvenni a keresztrejtvényt. Being a gravedigger must be boring. I don't want to take away his only form of entertainment. Miután az asztalon lévő keresztrejtvénnyel végeztünk, kijött az asztal alatt található magazinok. Vizsgáljuk meg alaposan. Fly, fly, fly. It's overrated, you know. Beszélgessünk vele. I can't really talk to that. Vizsgáljuk meg alaposan még It's egyszer. a drawer full of magazines, including Better Tombs and Cribs and Rat Fancy. Illetve legvégül próbáljuk meg elvenni belőle egy darabot. Though I am tempted to look at Better Tombs and Cribs magazine, I really have to get out of here before the sun comes up. But maybe later. Miután az asztaljával, illetve az egész bal oldallal végeztünk, mehetünk itt középre. Jöjjön a farakás, repüljünk I oda. prefer to walk when I can. Reminds me that I'm still part human. Beszélgessünk a Hi, farakással. Wood. Hello? You there? He's kind of thick. Amint halljuk volna, udvariasan köszön a farakásnak. Teljesen zakkant a csaj. Na, vizsgáljuk meg alaposan a farakást. It's wood for the furnace. Illetve próbáljuk meg elvenni a farakásba egy fahaságot. No way! Too heavy. No way! Too heavy. Szóval azt mondja, hogy túl nehéz. Oké, és akkor jöjjön a mellettét található fújtató. Repüljük oda. I can walk over there just fine. Beszélgessük a fújtatóval. This thing really blows. Vizsgáljuk meg alaposan. It's the bellows used to blow air on the fire. És legvégül próbáljuk meg felvenni. I might need that, but I can't carry it around with me. I'll keep it in mind. Amit láthatjuk, Mona meg is jelölte későbbi felvétel céljából a fújtatót. És miután ezzel végeztünk, kérhet itt képernyő jobb oldalán található kis
uzsonnás doboz. Én elsőre kincses ládára néztem, de akkor legyen uzsonnás doboz. Repüljünk oda. No need to show off. I might as well walk. Beszélgessünk az uzsonnás táskával. That might be a good conversation if that talked back. Too bad. Vizsgáljuk meg alaposan az uzsonnás dobozt. It's the caretaker's lunchbox. Looks like he's a vegetarian. És legvégül próbáljuk meg elvenni belőle valamit. I don't have much need for lunchboxes anymore. Miután az uzsonnás dobozzal végeztünk, jöhet a sportplakát a kályha fölött. Repüljünk oda. I can see it fine right here. Beszélgessünk a How does the All Blacks sportplakáttal. end of game cheer go? I think it's 2, 4, 6, 8. Who will we assassinate? Your mom! Your mom! Yay! Vizsgáljuk meg alaposan a plakátot. It's a pennant for the Vlad's Landing All Blacks. Go All Blacks! Since you drained Godford star player, they're gonna cruise to victory. Illetve legvégül próbáljuk meg elvenni. I don't want a poster of their local team. Na, miután ezzel végeztünk, jöhet maga a kályha cső. I can see it fine right here. Repüljünk oda. Beszélgessük vele. Talking with that would not be fun. Vizsgáljuk meg alaposan, It's an iron stovepipe bolted to the wall and stove. és próbáljuk meg hozzáérni a forró kályhacsőhöz. That thing is way too hot to touch. Ahogy jelzi Mona is, hogy nem hajlandó hozzányúlni, ha nagyon forró. Akkor most maga jöjjön maga a kályha test. Repüljük oda. I can't fly through the furnace if the fire is burning. Beszélgessünk a kályha testtel. I can't really talk to that. Vizsgáljuk meg alaposan. It's a fire for the furnace. The fire has enough fuel to burn for hours. És valószínűleg Mona ismételten forróságra hivatkozva nem fog hozzányúlni a kályha testhez, de azért próbáljuk meg. I may have been stupid enough to let Shroudy transform me into a vampire, but I am smart enough to know that I shouldn't be sticking my hand into a fire. Oké, és miután ezzel végeztünk, jöhet a csákány. Repüljünk oda a I csákányhoz. can walk over there just fine. Beszélgessük a csákánnyal. Hát, ha megszólal. I can't really talk to that. Vizsgáljuk meg alaposan. It's a rusty old pickaxe. The owner of the cemetery must use it to dig graves. I think he needs a new one. I bet you could use it for other things as well. Like what? Oh, all kinds of things. Climbing mountains, mining or tunneling, prying things apart, or even scaring teenagers on Valentine's Day. És legvégül próbáljuk meg felvenni a csákányt. This might come in handy, but I'm not carrying it around. I'll keep it in mind. Amit láthatjuk, Mona ismét a megjelölő opciót választotta, ami azt jelenti, hogy majd egy átvezető videó segítségével véghez is fogja vinni a felvételt, illetve valamilyen cselekedet sorozat része lesz majd a csákány. És így haladjuk is tovább. Jöjjön a mellette lévő lapát. I can walk over there just fine. Beszélgessük a I don't lapáttal. talk to shovels because they are usually full of what they shovel. Vizsgáljuk meg alaposan a lapátot. It's a rusty old shovel. The caretaker must use it for digging. Illetve legvégül vegyük fel a lapátot. I don't need it right now, but I might later. I remember where it is in case I need to use it. Amint láthatjuk, ezt is csak megjelölte. Oké, és miután a szobával az összes objektummal végeztünk, kivéve a térképet, akkor most jön a térkép. Repüljünk oda. I can walk over there just fine. Beszélgessük a térképpel. I can't really talk to that. Érintsük meg a térképet. I can't pick that up. És legvégül vizsgáljuk meg alaposan. It looks like a map of the graveyard.
That should tell us exactly where your grave is, Mona. Let's go check it out. Let's see if I can find my grave. It's probably in the area reserved for famous entertainers and singers. Yeah, right. There sure are a lot of dead people buried around here. Do you see my grave anywhere, Frederick? Yep, got it. It looks like your grave is in quadrant A113. You were originally buried between the graves of Jay Hoffa and my hopes and dreams for the future. Now that we know where it is, we can go get some of my grave dirt. Láthatjuk, lepelszerűen visszaérkezett hozzám, tovább mozdítva bennünket. Well, look what the cat coughed up. Choke all you want, you insipid little rodent. You're going to need more than a sense of humor to escape my trap. I've just locked the door and taken the key. I'm afraid you are trapped. I'm never going back to that castle, and I'll never love you. Try and get that through your thick head. Wouldn't you agree it's more like a gaseous head? Whatever. I would rather die than spend one more night with you living in that castle. You say you would rather die? Well, we shall see. I shall give you a couple of hours to ponder your fate. I'm sure when I return, you will be much more agreeable with my most generous offer and return with me to the castle. But for now, as punishment for your attitude, I shall leave you here. But when I return, I expect to find that you have adopted a more appropriate attitude. Csodák csodájára most az átvezető videó korábbiakkal ellentétben nem akadt meg. Korábban az ilyen jelenetekkel mindig rettegtem attól, hogy megakad a videó is. Szaggatások történtek, illetve a végén a párbeszéd lemaradt, de hál' Istennek a legvégére ezt most sikerült elkerülnünk. Na, miután a nagy eszmecsere megtörtént lepellel, szabaduljunk innen. Amit úgy tudunk véghez vinni, hogy fogjuk a korábban megjelölt. Ja, nem először, miután most már be van csukva az ajtó, most már az ajtót is át tudjuk vizsgálni. Jöjjön előtte az ajtó ablak része. I can't. The bars are too close together. Beszélgessünk az ajtó ablak részével. Help! Help! Anyone out there with an extra graveyard office key? Anyone? Anyone? Man. Vizsgáljuk meg alaposan. It's a water basin. It collects water that drains from the roof. It's currently empty. Amit láthattuk és hallhattuk, Mona elmesélte, hogy miképpen tudnánk innen megszabadulni. Úgyhogy ez majd nem sokára a véghez is viszik. Előtte írítsuk meg a rácsot. I can't reach out. These iron bars are too close together. Utána ajtón lévő ablakkal végeztünk, most jöhet maga az ajtótest. Repüljünk I oda. can walk over there just fine. Beszélgessünk az ajtótesttel. I like talking to things on occasion, but not with that. Vizsgáljuk meg alaposan. It's a locked door to the outside. És legvégül próbáljunk meg kimenni rajta, bár úgyse fog sikerülni. I wish I could, but Shroudy locked it and took the key with him. Ez túl könnyű lenne. És a játékban azért még van egy pár percnyi szakasz. Oké, miután konstatáltak, hogy az ajtó nem tudunk csak úgy simán kimenni, ehhez kell folyamodnunk. Megfogjuk a korábban megjelölt csákányt, és az ajtó alá tesszük. It should give us a few inches of open space. Ezzel megemelve az ajtót, ugye kiemelve a zsanérokból. Good. Ez
ezáltal az ajtóval törés keletkezik. Minek segítségével fogjuk a lapátot, lapát megjelölést, és az ajtó alá dugjuk. És nem is pontosan alá, hanem ki az ablak. Why would I do such a thing? Stupid enough to let Shroudy transform me into a vampire, but I am smart enough to know that I shouldn't be sticking my hand into a fire. That thing is way too hot to touch. I can't reach out. These iron bars are too close together. Nézzük ki az ablakon. It's a water basin. It collects water that drains from the roof. It's currently empty. I bet I could get the tip of this shovel red hot in this fire. I don't need to do it now, but I'll remember this idea for later. Mint láthattuk, fogtuk a forró lapátot, és belenyúlva a kályába szedtük egy kis parazsot bele. No reason to do that. Amit most fogunk és kinyújtunk az ablakon keresztül. Shucks! That won't work for some reason. Shucks! That won't work for some reason. Mielőtt ezt meg nem tennénk, fogjuk a testápoló utántöltőt, és Look at that, Rodrigue! The fire is roaring now! rádobjuk a tűzre. Ennek hatására a kéből felrobban, megolvasztva a fánvédő havat, és beleöntődik a rizsába. Do it again! Do it again! Sorry, Rodrigue, but I'm all out of perfume. Miután megszabadultunk a parfüm utántöltőtől, kicsit tévedtem, nem a testápolóban, azt már jóval korábban felhasználtuk, ez a parfüm utántöltő volt. Most már foghatjuk a lapátot is. No reason to do that. Még nem, akkor legyen a fújtató. Fújjuk That kicsit, won't accomplish anything, I'm afraid. Sorry. fújjuk bele a tűzbe. I wish I could, but Shroudy locked it and took the key with him. Once I tip this over, the ice will at least be at the foot of the door. Timber! Yippee! That Láthatjuk, worked! volna kinyúl a tüzes lapáttal a hóhoz is. És már felolvasztva a havat hozzájuthatok egy kis részhez. I can't use the bellows with that. I can't use the bellows with that. That won't accomplish anything, I'm afraid. Sorry. I don't want to pick that up. Shucks. That won't work for some reason. És szóval
miután ezzel megróvannám. Jöhet a... Use the bellows with that. I wish I could, but Shroudy locked it and took the key with him. Shucks. That won't work for some reason. Now might be a good time to heat up that shovel and slide it under the door. Kicsit elnéztem a dolgokat, nem az ablakot kell kilógatni, hanem magához az ajtóhoz kell párosítani. Ami azt eredményezi, kidugja az ajtó alatt a része. Forró lapátot, ezzel felolvasztva a jeget, amit most már fel tudunk szippantani a fújtató segítségével, ugyanis a víz beszivárgott a megemelt ajtón keresztül le a szoba közepére. The hot shovel melted the ice and formed a cool little puddle. You aren't so ditzy after all. And you are as rude as ever. Na, miután ennek a nagy nehézségnek megvolnánk, vizsgáljuk meg a víztócsát. I can walk over there just fine. I don't drink water. Beszélgessük a víztócsával, vizsgáljuk meg alaposan. The melted ice has formed a puddle of water. És legvégül érintsük meg. I can't hold very much in my hands, and I don't want to waste it. Miután ezzel megvolnánk, fogjuk a korábban megjelölt fújtatót, és szippantsuk fel a víztócsát. A bellows full of water might be useful. I'll keep that in mind. Amit láthatjuk, ezt is megjelöltem, most már a víztócsával együtt. És a megjelölt víztócsás fújtatót párosítsuk a égőkályhával. I'm going to fill this with water. Bellows, the quicker picker-upper. Amint láthatjuk, ennek hatására a Mona el fogja oltani az égőkályhát. Előtte felsziphatjuk ugye a vizet, mert ugye csak meg lett jelölve a fújtató a vízben, és el is fújta a kályhában a vizet. Ennek hatására kémény kitisztult, és nincs más hátra, Looks like we have a way out now. Let's get out of here before Shroudy comes back. Innen. Akkor tegyük is meg, és jöjjön az utolsó videó. És játékunk befejezése. Megtörténik az utolsó átvezető We videó. escaped Shroudy's trap. And we positively identified the location of your grave. Let's go get us some dirt. We don't have a horse with us, but since it's such a short distance, I should be able to pull the cart. That superhuman undead strength of yours is coming in pretty handy. See, Mona, being a vampire isn't all bad. It's bad enough, trust me. And since I am a vampire, we'd better go get some of my grave dirt. If I don't have it to line my coffin, I may not survive the night. Would it help motivate you if I yelled "rush" when you start pulling the cart? Would you still be able to fly if I pulled your wings off? I think the answer to both of those questions is no. Anyway, let's grab a couple of those boxes and head over to your grave. We got a little digging to do. És akkor jöjjön a finálé. Mona, didn't I say we had some digging to do? I'd love to help. Really? But you are doing such a good job, I'd only get in your way. I'm not sure how much dirt we need,
but I already have one full box loaded in the wagon. That should be... You'll never escape me. What was that? I got a bad feeling about this. Rowdy! Láthatjuk, lepelt orosz módon visszajött és levette a fekete lepleket a keresztes sírkövekről. Megakadályozza volát abban, hogy eljusson a szakérhez, minek segítségével elhagyhatja a dados alföldet. I would rather be dead forever than spend one additional second of my life anywhere near you. So long, my love. We will see you in the afterlife. Mona, we got a little bit of a predicament here. I'm not strong enough to pull the wagon, and you can't do it if the gravestones are exposed. Amit láthattuk, Lebe elvitte az összes fekete vásznat, és Monát itt tartva. Mona, didn't I say we had some digging to do? I'd love to help, really. But you are doing such a good job, I don't think get in your way. I'm not sure how much milk we need, but I already have one full box loaded in the wagon. Úgyhogy most még utoljára ezt a problémát kell megoldani, hogy szabaduljuk meg a bevettő fogságából, úgy, hogy már nincsenek a leplek a keresztes sírköveken. Na, akkor lássunk neki. Hoppá, azért itt van még itt dolog. Hoppá. Na, akkor nézzük is. Itt van egy angyali szóval, vizsgáljuk meg. I don't want to fly into that. Beszélgessünk vele. Oh, I wish you were a real angel. Then we could harness the wagon to you and you could pull my coffin and grave dirt out of here. Nézzük meg alaposan. Oh, look! An angel has landed in this accursed place. It was turned to stone. I think that's actually stone carved to look like an angel. There you go again, taking some romance out of everything. Érintsük meg. I hear angels are no pushovers, so I'm not going to. És repüljünk oda, de lehet ezt nem megcsináltam. I don't want to fly into that. Na mindegy. Utána az angyal szóval végeztünk, jöhet a Mona sírja. I don't want to fly into that. Beszélgessük a sírral. Grave, I find it odd I was buried in you. I'm not sure I fully believe it. Vizsgáljuk meg alaposan. Apparently it's my grave. Though I'm not actually in it, which makes me feel very weird. És legvégül érintsük meg Monának a sírját. I think I have enough already. Utána a sírrel végeztünk, jöhet a lámpás. I'm no moth. Beszélgessünk a lámpással. Thank you, Beacon of Hope, for lighting our way in these dark times. And thank you, Lantern, for casting photons all over the place so I don't fly into a tree and crush my little skull. Thank you. Thank you. Bezzeg, ha ez a lámpa zöld lenne és gyűrű szimbóluma lenne rajta, akkor már nem lennénk akkora pászban. It's a bright beacon of hope in the center of this dark, dreary necropolis of death and despair. Cripes, Mona. It's just a lantern lighting up the place so we don't break a leg. You say lantern, I say beacon of hope. To each his own. Ugye, rájön Reynolds. We must not disturb our only beacon of hope in this dark, forlorn place. Plus, it's hotter than hell because I put too much kerosene in it. Na, akkor végül miután sajnos Ryan Reynolds nincs itt, és ez nem a zöld lámpás,
legvégül repüljük oda. Mondom, ez nem sikerült. Vizsgáljuk meg az előtérben lévő sírkövet, ami ugye kereszt alakú, és nem tudjuk elhagyni a temetőt. I can walk over there just fine. Beszélgessünk a sírkővel. Mr. I.P. Feely, how are you feeling? My guess is pretty rotten. Vizsgáljuk meg alaposan. The gravestone says it belongs to I.P. Feely. Shouldn't that be Freely? Somebody must have made a typo. What? I mean a chiseling error. És végül próbáljuk megérinteni. The only grave I want to knock over is the Baroness von Kiefer's, wherever that may be. It's her fault I'm the way I am. No, it's your fault for looking so much like her. No, it's my classmate, Christina von Helsing's fault for introducing Shroudy to me. No, it's Monsignor's fault for not killing Shroudy last year. I don't care whose fault it is. I'm not knocking over this grave. Ami ugye előtt abszolút ötletnek tűnik, hogy érintsük meg egy kereszt alakú sírkövet, mert ahogy korábban mondtam is, meg ahogy a vámpír legendákban az tudható is, hogy a vámpírok, meg a kereszt, illetve a fokhagyma is egyéb dolgok nem valami nagy hovarságban vannak egymással. Gondolok itt még a karóra is, meg az ezüst pisztolygolyóra is. De ezt nyilván tudjátok, akik olvasatok vámpír regényeket életetek során. Na, miután ezzel végeztünk, érhet a sírkő. Is it back? I do have the urge to perch on macabre things, but that cross on top is preventing me. Too bad. That image of you on the gravestone would have made excellent fan art. Beszélgessünk a sírkővel. Why are you so broken-hearted? I think he had irregularity problems and excessive indigestion. Just taking a guess here, of course. Vizsgáljuk meg alaposan. It reads, "Here I sit so broken-hearted, but the rest is covered by snow." Oh, poor guy. És legvégül próbáljuk meg megérinteni. I'd like to read the rest of the inscription. I'm sure it must be profound, but the crosses prevent me. Miután a hátsó részre található sírkővel végeztünk, érhet mondjuk a Mona sírjából való föld. And get all dirty? No, thank you. I want to look good for the trip home. Beszélgessünk a földdel. I don't like dirty talk. Vizsgáljuk meg alaposan. It's an extra box of dirt. I think we have enough, so I probably won't need it. És legvégül próbáljuk elvenni pár föld darabot. I probably should bring it along, but nah. Miután Mona sírjából való földdel végeztünk, jöhet a messzi távolság, Dragport városa. Na, vizsgáljuk meg. I could fly all the way over to Flat's Landing, but then I'd have to abandon my wagon and grave dirt. Who knows what Shroudy would do to those? I better stay right here till I figure this out. Beszélgessünk a távolban lévő Dragparttal. Hello, Flat's Landing. Could you finish your sporting event and then loan me your All Blacks jerseys? I could really use them right now. Forget it. When the game is on, nobody listens. Vizsgáljuk meg alaposan. It's the city of Flat's Landing. Amint láthatjátok, minden a Dracula mítoszhoz van fölbeépítve. Dragpart, meg Blados alföld. Részteiból. Ain't gonna happen. Az alkotoknak milyen pihent adjuk lehetett ennyi szóviccet kitalálni. Na, miután a Dragparttal végeztünk, érhet a távolban lévő temetői. Már megint. Már nem bánom. I'm sure I could fly over these crosses and land there, but I'd have to leave my wagon and my grave dirt behind.
I better stay here till I can figure out how to get both safely to Madame Stragoy's camp. Vizsgáljuk meg erről az oldalról is, amint hallhatjuk, új párbeszéd keletkezett. Azt hittem ugyanaz lesz. It's a graveyard and picnic grounds office. Igen, ezt a piknik dolgot már kitárgyaltak korábban, és hát nem szívesen piknikeznek a temetőben. So it might be a good conversation if that talked back. Too bad. És legvégül próbált megéríteni a temető irodát a távolból. I'm strong, but not that strong. Itt van a temető irodával végeztünk, hát a mellette található temetői bejárat, erről az oldalról is. I could fly over there, but then I would have to leave the wagon and dirt behind. I better stay here until I figure out this dilemma. Beszélgessünk a temető bejárattal. I don't talk to things like that. Vizsgáljuk meg alaposan. It's the entrance to the graveyard. The question is, how do we get a wagon full of dirt from here to there? És mint valamilyen nyálas popszámmal próbáljuk meg megérinteni a távolból. That is not going to happen. Tudjátok, az a jelenet, az egyik kezét a szívére rakja, a másikkor meg a távolban nyúl, és révedően a messzességben tekint. Arra gondoltam. Na, miután ezzel megvagyunk, jöhet a Varp kastély. Never again. Soha többet, nem egyetértek, soha többet. Beszélgessük a Varp kastélyjal. I have a few choice words for that place, but the Apostolate's code of conduct forbids me from using them. Elég sok órát töltöttünk a Varp kastélyba, amiatt, hogy egyetértsek vonával, és soha többet nem akarjuk látni, se ő, se én. It's the Castle Varp. How I hate that place. I can't pick that up. But when I become a famous opera star and have riches beyond belief, perhaps I will buy that castle. What? I'm surprised you would ever consider moving back there. Who said anything about moving? I'll turn it into Draxylvania's largest landfill. Na, miután könnyes búcsút vettünk a Varp kastélytól, napságunk helyszínétől, végére csapatra tudok már ragozni, meg beszélni is. Akkor most jöjjön a... Most már itt jön szekér vagy szekér, és ugyanaz. Jöjjön kasszás, ezt nem is figyeltem. Jöjjön a kasszás formájú sírkő. He scares me. I'll admire his chilly disposition from right here, thank you very much. Hirtelen azt hittem, ez is a szekérnek a része, de nem. Hey, why is a grim face? Because he kills people for a living. Does he have to look so cheerless? I think one should enjoy one's work. Oh, he does. He does. Csak éppenséggel a szekér hátsó része eltakarja ezt a díszes sírkövet. He looks grim. You would be too if you were never invited to dinner. És érintsük meg a kaszást. I don't collect tombstones, but if he were a teapot, oh, I'd snatch him up in a second. I do so love teapots. És legvégül nem maradt más, mint maga a szekér. Repüljünk oda. If I need to go over there, I can simply walk. Flying everywhere on platform is so 1880s. Beszélgessünk a szekérrel. Wagon, can you roll out of here on your own? I'll take that as a no. Vizsgáljuk meg alaposan. It's a wagon holding boxes of my grave dirt. És utolsó opcióként érintsük meg. I better not push it, or it would careen down the hill out of control and smash into the graves. Oké, és más nincs is hátra, mint hogy fogjuk Fodrikot, és ültessük bele a szekérbe. Fodrik, do you think you could steer the wagon? You know me. I'm always up for trying something new. Just let me know when you're ready for me to steer it. Vagy mégsem. Akkor
akkor legyen Mona. I really don't want to fight that right now. Ask me later. I have it, Fudrick. You said you could steer it, right? Yep, I think I can handle this old jalopy. És akkor meg is történt. Great. You steer and I'll push. Since we are high up on this hill, you should be able to gain enough speed to drive the wagon out of the graveyard, down the road, and right up to Madame Stragoy's camp. And then I'll just fly out far away from the crosses. Brilliant. Who says opera stars are dumb as doornails? Doornails have got nothing on you. Thanks, Fudrick. Okay, are you ready? I was born ready. Although, if truth be told, I am feeling just a tad bit apprehensive about this. I'm sure you'll do fine. Just do me a favor and be careful. It's nice to know you care. With those boxes of grave dirt. For a second there, I thought you were concerned about my well-being. Oh, don't be such a wuss. If things get hairy, just fly away. Of course, if you do that, you will be sentencing me to death. So, no pressure. És az utolsó párbeszéd után fordulók segítségével Ready? Go for it. elhagyjuk Vlados alföldet is. Mehetünk is tovább Valammunban. Kicsit még a végén megmerényeljük Lepelt. Ilyetében a bukfencet vetett a levegőben. Előbb a 3 fekete leplet, minek segítségével végre elhagyhatjuk a temetőt, illetve Vlados alföldet. Come on, find it Itt already. láthatjuk az utolsó What is the jelenetet, freaking ahol hold up? visszatérünk Madame What Strigoi did the szekeréhez. Kabbalists and the stupidest vampire hunters in the history of all mankind? Find it already! No, no, moron! You already Érgelődik looked azon there! kapcsolatban, hogy tudtam Mona elhagyni Vlados alföldet. Twice? Oh, pipe down, you walking stillbirth. I know what I'm doing. I'm just being thorough. Standard Cabal procedure. Standard procedure, standard procedure, standard procedure, my... Ah! This is so frustrating. That's it. I'm just going to have to break the curse and just go in there. What manner of being dares to challenge Madame Strigoi? Itt láthattuk, hogy éppen lebben Madame Strigoi szekere előtt. Valamiféle utolsó harc lesz itt kettőjük között. Ugye az kiderült, hogy Madame Strigoi bérette fel a 2 vámpírvadász szerzetest, végezzenek velünk, You raise your hand like so and slap it together. és sajnos odaéve nem találtak most semmit, kis semmit. Madame Strigoi! We heard a scream! Oh, there you are. No, I'm fine. Nagyon meglepődik, hogy lát bennünket ilyenben. Once in a while, lets me know I'm still alive. Okay. I don't know. Oh, pish posh. Anyway, we did it. We have all the things we need for the ship. I wanted to thank you for all your help and... No need. But I want to. No, I mean, no need for all that now. Dr. Rigor Mortis, a brilliant doctor, an old friend, sent me a message saying he can cure you of your vampirism. But he must do it tonight, when all the stars are aligned. Stars all aligned? What does that have to do with it? Wait. Really? Where? How is it? Now, go now before it is too late. He said come to his lab in the windmill just past the dam. Follow this road down to the gorge by the end of the lake. Trust me, you can't miss it. Well, okay. If he's your friend. Yes, he's long-time friends, old poker buddies. Now go and talk quickly. Bye-bye. Au revoir.
off to my old friend, Dr. Rigor Mortis. You'll know just what to do to you. And then I, shrouding on Kiefer, will be your only hope for salvation. You'll be glad to see me then. Yes, you will. You'll appreciate old Shroudy then, won't you? Amint láthattuk, végjátékban Madame Sligo is lepe összecsapással lepe győzelmen végződött, aki felvéve Madame Sligói testét, belepújva a testébe, elvezette Munat egy dokihoz, aki majd tud neki segíteni abban, hogy újra ember lehessen és visszamehessen az opera házba, Párizsba. De ugye ez átverés, mert ugyanis a dokia Lepelnek az egyik ismerőse, és nem népesség azt fogja majd tenni Munával, amit ő gondol, hanem azt, hogy átváltoztatva teljesen Munat, hatalma lesz majd Lepelnek Muna fölött. Amit láthattátok a legvégén, még második fejezet, hát erre a második fejezetre a 2008 óta várunk sajnos. Nem is tudom, azóta az Aumn Moon lehet, hogy meg is szűnt. 94 és akkor a 2004 és 2008 között csak ez az egy rész született meg az Aumn Moon kezei alatt, illetve az Crisom Cow-nak kódozásában. Sajnos nem tudom, hogy azóta felszámolták el a céget, de nagyon remélkedik egy újabb részben. 98, 2008 után egy-két évvel felreppentek olyan hírek, hogy jön valamilyen folytatás, vagy mellékák, vagyis spin-off. Bad Tales, azaz Denevér mese alcímben. Sajnos azt is azóta várjuk. Ugye az lett ott Fortwick lett volna a központi figura, és azt mesélte volna el, hogy mi történt, mielőtt még meg nem ismerkedett Munával. Sajnos ez a terv 2008 óta várat magára, és azóta nem történt semmi. Úgyhogy képtelenek vagyok beírni ennyivel. Most remélem nektek tetszett ez a végigjátszás, nekem nagyon. Kicsit hosszú volt, ez volt a csatorna leghosszabb végigjátszása, amit a részeket tekintve, ugye ez 20 részes volt, és az egyes videók is hol 1 órásak, hol fél órásak voltak. Itt ragadtam meg a alkalmat, hogy megköszönöm az egész éves kitüntető figyelmeteket. Ugye lévén itt vannak az ünnepek, mindenkinek áldás, békés ünnepeket és gazdag, sikerekben gazdag boldog új évet kívánjak. Én Rayman voltam, ez volt az Angel Paradise, akinek tetszettek a videók, azok iratkozzanak fel, nyomjanak egy lájkot vagy kommenteljetek. Most elmegyek egy jó kis hosszú pihenőre, januárban egy teljesen új formátummal fogok jelentkezni. Azt még nem árulom, hogy pontosan mi is, de akik ismerik a csatornát, azt tudják, hogy miből áll a két fő profilja a csatornának. De hogy pontosan ezen belül mit is jelent, az majd januárban kiderül, addig is vigyázzatok magatokra, találkozunk legközelebb, további szép napot mindenkinek, és még megvárjuk a stáblista végét. Amint láthatjuk, itt a legvégén azt mondták, hogy Mona és Fordék meg visszatérnek a második részben. Hát 2008 óta azóta várjuk mind a spin-offot, mind a második részt. Sikertelenül. Nos, akkor még egyszer kellemes ünnepeket kívánok, akkor mindenkinek is áldás békés karácsonyt,
és eredményekben gazdag új esztendőt. Sziasztok!